Záporok, zivatarok, felhőszakadás, ez vár ránk ma. Az előrejelzés szerint az egész országra figyelmeztetést adott ki a meteorológiai szolgálat. A viharos szél mellett jégeső is valószínű sok helyen. A további részletekkel itt van a stúdióban Már Laza Bori. Bori, mire számítsunk ma délután? Szervusz, köszöntöm a kedves nézőket. Amit elmondtál, de lássuk is egy kicsit részletesebben, hoztam a figyelmeztetési térképeket. Zivatar gyakorlatilag országszerte előfordulhat holnap reggelig, de hevesebb zivatarok elsősorban az ország középső területein, illetve a délnyugati tájakon. A délután második felében délnyugat felől érkezik egy csapadék hullám, egy zivatargóc. Ez északkelet felé halad majd tovább, a fővárost is elérheti, heves zivatarokra számíthatunk. Tehát, ahogy említette Csaba is, jégeső, illetve felhőszakadás kíséretében felhőszakadásra is érvényben van figyelmeztetés. Elsősorban ismét a délnyugati tájakon készülhetünk jelentősebb mennyiségű esőre, akár a 60 mm-t is meghaladhatja ez a mennyiség. A szél pedig a 90-100 km-es óránkénti sebességet is átlépheti. Az éjszakai órákban is folytatódik ez a zivataros időjárás, a reggeli órákban pedig elsősorban az északkeleti tájakon készülhetünk újabb záporokra és zivatarokra. Már Laza Borinak köszönjük szépen!